És a holnap szabja úgy. Hát akkor olyan vasaratban nem váltotok el. Nem, figyelj, másképp látjuk az életet, másképp nézzük az otthonra, a családra. Ez 8 év alatt nem házasok, hogy ezt Jaj! Jaj! Azt már láttam? De nem tudod, A sok évi minden. nagyon igen, hát Ki van most a recepción? Ki van most? A főnökünk. A Biztonsági, a Józsi. Igen? Ja, ki lett rendelve? Jó. Hadd szokja. Pont ezt hadd szokja. Főleg, hogyha holnap fizuemelés mondana, de nem fog. Attól nem félünk. De nem fog. Bércsökkentés lesz. Köszönöm. Köszönöm. Láthatom, mit kaptam, hogy tudjál? Nem, tedd ki, légy szíves. Tedd ki ide. Az én legjobb dolgozója? Várjál, olvassuk föl. Olvasd föl. Nem tudom, hogy elhőzik. Te vagy a legjobb főnök, megbecsülöd és meghallgatod az alkalmazottakat, emberséges és jószínű vagy. Sok sikert kívánunk karriered új fejezetéhez. Köszönöm mindent, Kinárszlói Sapata, Judit, Anita, Miki, Szimi, Sanyi. Minden ott van. Ilyen. Ebben minden ott van. Egyetértünk a szöveggel. Igen. Az elmúlt 11 év tapasztalatával. Egy volt velem. Ez nem baj.